fölmagasodni nem bírhatsz. De lobogsz még, szélkaszabolt a magyar nyelv. Lángjaidat kígyóként a talaj szintjén iramítva, sziszegvén néha a kintól, többször a béna dütől, megalázott. Elhagytak szellemeid. Újra a fű közt, a gazban, az ajban. Mint évszázakon át a behúzott vállú parasztok közt. A ne szólj szám, nem fáj fejem aggjai közt. A nátkúban remegő lányok közt, mi alatt átrobogott a tatár. A szíra fűzött gyerekek közt, amidőn csak néma ajak mozgás mímelte a szót, mert hangot sem tűr a török, mert arcba csap ostor. Most mutatod meg. Most igazán nekem is mire vagy jó. Most a pedigréd, a címered. Hajszál gyökerednek kőharapó erejét. Összemosolygás nyelve. A titkon összeviláglő könnyek nyelve. A hűség nyelve. A föl nem adott hit, tolvaj nyelve. Remény, leszépászé a szabadság, percnyi szabadság, kortyinyi szabadság, foglár háta mögötti szabadság nyelve. Tanár kigúnyolt a diák, szerzsán legyalázt a baka, összeszidott panaszos, hivatalnokok unta mamácska nyelve, csomaghordók, alkalmi favágók, mert gyárba se jó, szakmára sem alkalmas, mert nyelvvizsgát se megállt proli nyelve, az ifjú főnök előtt habogó veterán nyelve, a rendőrőrsön azonnal fölpofozott, gyanúsított, mélyebbről fakadó tanúságtétele, mint Lutheré, kassai zogárus, bukaresti cselédlány, beiruti prostituált, szülehívó nyelve. Köpések most a dübbírja törölte orcájú fiait közül egy éme. Szólni tudó más nyelveken is. Ő európaiként, mondandói miatt figyelemre, bólintásra becsült más népek előtt is. Nem léphet föl oly ünnepi polcra. Nem kaphat koszorút, oly ragyogót, amelyet szaporán lesietve ne hozzád vinne, ne lábad elé tenne, mosolyjal bírva mosolyra vonagló hajka.